Szóval az az igazság, hogy én annak idején Leninként már, ha emlékeznek rá, azt mondtam, hogy nem a felső vezetésben lévő kommunistákra kell odafigyelni, hanem a ranglétre alján lévő kis kommunistákra kell, vagyis alulról kell építkezni. Pozsgai elvtársa odafigyelt erre, ott ült, ahol maga. Azért ugyanannyi a jegy, nem kell ráfizetni semmit. Másnap azt mondta a televízióban, elvtársak, alulról kell építkezni. Alulról, igaza van, de tegnap fönn voltam a Rózsadombon. Ennyi kommunistát fönt építkezni még sose láttam. Ezért félek én, hogy nálunk a glasnostból meg a perestroikából egy akkora katasztrojka lesz, hogy és akkor én glasnost csoshatok itten már erről a színpadról. 20 éve még mindig azt tettem magukkal együtt, a szívünk szerint. Mi? Ha én itt azt hallottam erről a színpadról, Truman, már is kiabáltam, levele! Azt mondták, Tito, azt mondtam, éljen! Aztán levele, aztán dögöljön meg, aztán éljen, aztán láncos kutya, éljen, mindig, ahogy a szívem diktálta. Attól olyan az EKG, mint a siugrósát. Amikor 1968-ban azt hallottam, hogy Pozsony mellett Ágcsernyőn gyülekeznek a szocialista országok vezetői, olyan boldog voltam, hogy a családkám együtt van. Aztán néhány nap múlva a családkám bevonult Prágába, olcsó volt a benzinál, teletankkal, akkor még tudják, nem volt ez a kup, csak a csekk, a dubcsekk, úgyhogy... De én tapsoltam és éjjeneztem örömömbe, amikor azt hallottam, hogy például Berlinbe fölépítik egy éjszaka a berlini falat. Akkor önökkel együtt tapsoltam, hogy éljen Walter Ulbricht, éljen! Hurrá Cement Gottwald, éljen! És mindig a szívünkhez legközelebb állók nevét kiabáltam, olyanokat, hogy éljen Bandara Naike asszony, forduljon föl Csombe, a pokolba Trujóval, hurrá Nyenyere, dögöljön meg Bokassa, éljen Özseni Koton, Abszuk Ferhat Abbasz! Most már elmondhatom, fogalmam nem volt, ki az a Bandara Naik. A Nyenyerérő azt hittem népi hangszer. A Bokasszáról azt hittem bokazokni. A Kotona... Ma már... Igen, könnyű. Abbasz, az volt az. Azt is, Abbasz az volt minden mennyiségben. Abbasz, de mindig más összefüggésben. Én akkor is éjjeneztem, tapsoltam én. Erről a színpadról már üzentem Trumannak, meg Eisenhowernak. Beleavatkoztam az USA belügyeibe, mikor verték a négereket. Én védtem a katolikus íreket a protestáns angolszázoktól, az íreket a moguloktól, a tamirokat a szingalézektől, vagy fordítva. Én beleavatkoztam a belga munkások belügyeibe, de sose avatkoztam a lengyelekébe. Én szolidaritást vállaltam a norvég cápa, fóka és mókus halászokkal. De nem vállaltam szolidaritást a szolidaritással, mert hittem a mondták, hogy nekem mindenki a barátom. De nem a barátom. Nem a barátom és kész! Nem a barátom! Nem a barátom! Akkor se a barátom, hiába tapsolnak ki!